Mint köztudott, 2008-ban a Gyurcsány kormány felvett egy óriási hitelcsomagot az IMF-től, az Európai Uniótól, illetőleg a Világbanktól az államadóssági hiányok pótlására. Ez mintegy 5000 milliárd forintot jelent. Az 5000 milliárd a jól bevált példával élve 500 000 forintot jelent állampolgáronként, de azt is jó tudni, hogy egy 2500 milliárdnyi pénzmennyiség az, amelyből az ország több mint 3000 önkormányzata egy évben gazdálkodik. Tehát az összes önkormányzat 2 éves gazdálkodási összegének megfelelő hitelcsomaggal rendelkezünk. Az Európai Uniótól felvett hitelt körülíró kölcsönszerződésnek van egy melléklete, és az elérhetőség kedvéért említem, hogy a 3-as számú melléklet 11. pontjában szerepel egy olyan nyilatkozat Draskovics igazságügyi miniszter aláírásával, amely gyakorlatilag az ország meglévő összes nemzeti vagyonba tartozó vagyontárgyát elzálogosítja. Ez a nyilatkozat, mivel angol nyelvből fordították át magyarra, meglehetősen rossz nyelvtanisággal, de azt tartalmazza, hogy az igazságügyminiszter szavatol azért, hogy nincs olyan államtulajdonában lévő vagyontárgy, amely mentes lenne adott esetben a végrehajtás alól. Márpedig ez azt jelenti, hogy abban az esetben, ha nem tudnánk visszafizetni az Európai Uniónak a felvett hitelt, akkor az Európai Unió, mint végrehajtást kérő jelentkezhetne, és a megmaradt össznemzeti vagyonból szemezgethetne, és meghatározhatna, hogy mely vagyontárgyakra nézve kéri a végrehajtást. Egy érdekes kérdés természetesen itt felmerül, hogy mi a helyzet a kizárólagos állami tulajdonba tartozó kincstári vagyontárgyaival. Elsősorban a Szent Koronával, másodszorban a Parlamenttel, a Lánchíddal, a több mint 300 műemlék és műemlék együttesbe tartozó várainkkal, ősi kastélyainkkal, temetkezési helyeinkkel. Ezek is végrehajthatóak? Jogelvek alapján természetesen eljuthatunk eddig a következtetésig, és minden bizonnyal nem fogja veszély fenyegetni sem a Szent Koronát, sem a Parlamentet egy esetleges végrehajtás során. Azonban felmerül a kérdés, hogy egy igazságügyminiszter, aki egyébként jogász, milyen alapon és milyen módon írhat alá egy nyilatkozatot. Ez vagy teljes felelőtlenségről, vagy pedig a szakmai hozzáértés maximális hiányáról árulkodik.